Sikorczin Ladislav jégkorongozó állampolgári esküdtet ma délelőtt az újpesti polgármesteri hivatalban. A válogatott sportoló Wintermantel Zsolt polgármester előtt vette fel a magyar állampolgárságot. Schmidt Pál köztársasági elnök úr honosítását aláírásával engedélyezte. Ahhoz, hogy ön teljes jogú magyar állampolgárrá váljon, már csak az szükséges, hogy előttem, mint a település polgármestere előtt esküdt tegyen. Én, Sikorczin Ladislav, esküszöm, hogy Magyarországot hazámnak tekintem. Mondhatjuk, hogy mától egy fantasztikus jégkorongozóval erősödött a magyar válogatott. Köszönöm, és nagyon örvendek. Én lehet holnap megyek magyar válogatott csapat, és én remélem és hiszem, én segítsem a magyar válogatott csapat nyerni világbajnokság. Gondolkodtál már azon, hogy hol folytatod? Esetleg Újpesten, az újpesti jégkorong csapatban? Most nem tudom. Én elkészül, és koncentráció csak világbajnokság, és most én nem tudom. Most még nem tudod, akkor csak annyit mondok, amit a polgármester úr is mondott, hogy szeretnénk látni a lila-fehér színekben itt a jégen.